Sziasztok srácok, én Csani Channel vagyok. Ilyen videó formájában nagyon régen láttatok engem, de jókom van rá, mert 13 éves lettem! Most már felnőtt vagyok, nekem minden szabad. Nagyon sok mindent kérdeztetek, és most mindenre válaszolok. De először is írjátok meg komiba, hogy ki akar eljönni a 13 éves szülinapi bulimra. Lesz pinyó, PS5, lézerharc, és a szuper torta. Na, ki jön? A szülinapi sorcom megtekintése már egy hét alatt 3 millió fölött van, és most megünnepeljük egy kérdezfelelekkel. Hány éve videózol? 5 évesen kezdtem el, ami már 8 éve volt, és biztosan emlékeztek, hogy mindig itt írtam fel, hogy hol tartok. A feliratkozókba. Ha jól látjátok, most éppen az 500k-ra gyúrok. Mi volt a legnagyobb hazugságod? Régen minden nap kellett a nagypapámmal sakkoznom, ami amúgy mellékesen egy baromság volt, és én egyik nap azt hazudtam, hogy sakkoztam a nagypapával. És ugye persze nem hitték el a szüleim, még amikor hívták fel a nagypapámat, akkor is toltam nekik a dumát. Ittál már alkoholt? Én nem, de a bátyám már 10 éves korában igen. Egy táborban volt, ahol a hűtőbe az ásványvizes palackba pálinka volt a felnőtteknek, és ő vele kortyolt. Ezt egy laza gyomormosás követte. Cigiztél már? Persze, már 2-szer is. De nyilvánvalóan egyik sem volt igazi, itt vannak a sorcvidék. Puskáztál már? Szerintetek a Dur egy poforos videómba azt az énekatast miért kaptam? Nem mertem énekelni, hanem puskáztam. Ha lenne egy időgéped, hova utaznál először? Vissza a múltba, és minél gyorsabban megállítanám a terveit annak, aki feltalálta az iskolát. Van barinőd? Ezt inkább kihagyom. Kockulsz még? Mit hittetek, ember? Sőt, Fortnite-ban még áril is vagyok. Gyertek rám, Noki! Mi a legfurcsább dolog, amit valaha ettél? Csigát. És nem kakaósat. Mit csinálnál először, ha láthatatlanná válnál egy órára? Bemennék a suliba, beosonnék a tanáriba, és az egyik iskolai gépem teleírnám magamat 5-ösökkel a krétába. Kivel cserélnél egy napra? Senkivel, mert nekem van a legjobb életem. Mert én vagyok Csani Channel. Mi volt a legőrültebb álmod? Egyszer, álmodás közben észrevettem, hogy ez csak egy álom, de nem tudtam felkelni. Veletek volt már ilyen? Melyik ajtón lépnél be legszívesebben? 1. Örök élet, 2. Gazdagság, 3. Szuperképességek, és 4. Egy egész napos kockulás. Először is bemennék a szuperképességekbe, és utána csak átsétálnék a falakon. Mert már ugye szuperhősként én ezt megtehetem. Mi volt a legdurvább komment, amit kaptál? Azt, hogy én hasonlítok Justin Bieberre. Nem, én inkább úgy nézek ki, mint Leonardo DiCaprio. Jártál már külföldön? Igen, egyszer átmentünk a Fertőtónál Ausztriába. Ennyi. Melyik videójátékba költöznél be karakternek? Minecraftba, mert Steve-nek végtelen ereje van. Kézzel üti a fákat. Mi a kedvenc sportod? Télen kondi, nyáron meg a légkondi. Amúgy meg a foci. Mi volt életed legjobb élménye? Nekem nagyon sok volt, de valószínűleg az, amikor megkaptam a PS5-öt. És mi volt a leggázabb? Kutyagumiba léptem, és úgy kellett iskolába mennem. Mindenki körülöttem szaglászott. Repültél már? A suliból igen, de repülőgépen még nem. Ez az egyik fóbiám. Ja, meg a sötétség. Te mersz egyedül lenni a sötét szobába? Ki a kedvenc videósod? Magyarokat annyira nem nézek, inkább külföldieket, de azokat meg tudja, hogy nem ismernétek. Nyugi, nem ilyen klasszikus, mint hogy Mr. Beast vagy ilyesmi. Bemennél nevezni a Squid Game-be? Az egy baromság. Amúgy igen. Mit csinálnál egy napig, hogyha nem szólhatnának bele? Kirabolnék egy bankot, és akkor így végtelen pénz életem végéig, vagy hát így körülbelül. Ha nem szólhatnak bele, mit fognak csinálni? Milyen zenét hallgatsz? Bármit. Csak Spotit a fülembe, és hadd szóljon. Játszol hangszeren? Nem, de beatboxolni nagyon jól tudok. Mit csinálsz szabadidődben? Az nekem nincsen. Hát iskola, videók,
Kockulás egész nap. Mit hittetek? Ezek után még kinek marad ideje? Hány tesód van? 2. A Benni, meg a Boldi. Most véletlenül bemutattam? Na mindegy. Az egyik valami költő, a másik meg TikTokon nagyon befutott. Már manapság nem is tudom követni, hogy mit csinálnak. Kit szeretsz jobban? Apát vagy anyát? Azt, aki éppen nézi a videót. Mi a kedvenc kajád? Husi, sushi, amúgy meg a csilisbab. Léci, mondj egy viccet! 2 hangya szomjasan vászorog a sivatagba. Szembe jön egy elefánt. Megkérdezi őket. De ezt amúgy is ismeritek. Mindegy, akkor nem mondom tovább. Na a végére annyi még, hogy titeket kell megkérdeznem. A Minecraftról már csináltam, most melyik játékról csináljak videót? Akkor tudjátok, találkozunk a szülinapi bulimon. Szép zár, lezár! Vitt!